Tisztelettel köszöntök mindenkit, aki a Pécsi Egyetem Afrika Szabad Egyetem sorozat jelenlegi előadását megnézi, meghallgatja. Az, hogy Afrikáról különböző előadásokat tartanak, ezek részben szakmai, tudományos előadások, ez nem lesz tudományos előadás, hanem a saját tapasztalataimon alapuló benyomásokat, észrevételeket fogom elmondani, ami úgy vélem, hogy azért, hogy hasznos lesz. Engedjék meg, hogy először, hogy bemutatkozzak. Úgy hívnak, hogy dr. Terlán Gábor, orvos foglalkozásom van. Itt végeztem a Pécsi Orvostudományi Egyetemen, és az életem egy jelentős részét töltöttem fejlődő országokban, elsősorban Afrikában. Hogy jött Afrika, ez talán annak köszönhető, hogy a 60-as évek, 70-es években már azért ilyen daktaris filmek mentek, ugye a televízióban lehetett látni, és ahol ilyen szőke szépségek és dögös fiatal emberek daktariként szerepelve gyógyították halomra a betegeket Afrikába. És hát elsősorban Albert Schweitzernek a munkássága ihletett arra, hogy próbáljak Afrika felé orientálódni, amit nagyon érdekesnek és kihívásnak tartottam. Abban az időben Afrikáról csak annyit tudtunk, hogy ómesebeli Afrika, tűzvirágok illata, de hát sajnos az afrikai tűzvirágoknak semmilyen illata nincs. Első alkalommal, 30 évesen, 3 évet és 4 hónapot dolgoztam Nigériában, orvosként 75. februártól júliusáig, majd sokkal később, mint Magyarország nigériai nagykövete, jelentem meg ugye Nigériában, és összességében közel 8 évet töltöttem ott, elsősorban Nigériában, és több alkalommal kisebb, rövidebb időket töltöttem Kenyában, Szomáliában, Gambiában és Tanzániában. Összességében több mint 10 évet voltam ilyen sűrű helyeken, ide tartozik 2 év, 3 hónap Laosz, 5 hónap Szaúd-Arábia, 6 hét kambodzsai kiküldetés, és egy rövid idő, 2 hét voltam még a kolombói, tehát a sri lankai cunami áldozatainak a mentésében is. Előadásomban elsősorban a szubszaharai országokban szerzett tapasztalatokról lesz szó, és mivel orvosként jelentem meg a legtöbb alkalommal, és végeztem a munkámat, engedjenek meg egy rövid videót arról, hogy egy Szomáliában készült rövid videó bemutatásával hogyan zajlik ott az élet egy szomáliai kórházban. Annyit tudni kell erről, hogy Szomália az az egyik legnehezebb, idézőjelben, ország Afrikában, mivel a körülmények olyanok, ugye, hogy intenzíven működnek terrorista szervezetek, az ország teljesen szét van dúlva, és ha az ember ellátogat Mogadisúba, akkor olyan, mintha egy második világháborús film forgatásán vett volna részt, mert teljesen szétbombázták egymást a különböző terrorista csoportok, kormánypárti hadseregek és egyebek aktivitása nyomán. Ezt az országot jelenleg a nemzetközi donorok tartják fenn, mert máig nem sikerült békét teremteni ebben az országban. A most látható videóban a Mogadisúban az úgynevezett Benadir Egyetemnek a oktatókórházába látogatunk el. Vendégelőadónak voltam meghívva egy 2 hetes időtartamra, és ez a legnagyobb kórház és a legnagyobb egyetem ott Szomáliában. Ezek a felvételek az udvaron készültek, ezeknek a hölgyeknek és uraknak tartottam előadást, illetve betegbemutatást és gyakorlati foglalkozást. Látható, hogy ez egy kemény muszlim ország, itt külön választják a férfiakat és a nőket az oktatási intézményekbe. A hölgyeknek kötelező
a teljes testet, illetve fejet, arcot eltakaró hijabnak a viselése, ami a vizsgáztatás, illetve betegvizsgálat közben is kötelező, bár tehát ezt nem mindig tudják ők elfogadható módon vagy rendesen betartani, mert akkor nem érthető, amit beszélek. Egy csapat muzulmán hölgynek tartottam előadást, illetve gyakorlati foglalkozást hallgatóknak, orvoshallgatóknak, és hát nem volt könnyű egymást megérteni, mert ugye őnekik el van takarva a fülük meg a szájuk, és hát nem igazán jött át a beszédhang, de próbáltuk leküzdeni az akadályokat, és így nagyon sikeres volt, úgy vélem legalábbis ez az előadás. Annyit tudni kell, hogy ezek a hallgatók, és ez az afrikai tapasztalatom Nigériában is, meg máshogy is, hogy az afrikai orvoshallgatók rendkívül lelkesek, okosak, kíváncsiak, rákérdeznek, gyakran felkészültek is, tehát én nagyon jó tapasztalatokat szereztem velük. Itt zajlik az élet, most a fiúknak az oktatása történik, illetve vizsgáztatása történik. Itt a tantárgyak egy ilyen egyetemen egészen mások, hogy itt ez a undergraduate, tehát nem a klinikai tárgyak vonatkozásában történik az oktatás. Ez már a kórházi porteremnek a bejárata, egy gyermekosztály látogatunk meg. A hölgy a fő gyermekgyógyász, egy nagyon okos, kiválóan képzett hölgy, de ezt a képet azért mutatom, hogy legyen fogalmuk a tisztelt hallgatóknak, nézőknek, hogy egy afrikai kórház az hogyan néz ki belülről. Ebben az intézményben, illetve ebben a kórteremben elsősorban kolerás betegeket kezeltek, éppen kolera járvány volt, annyi kolerás, elsősorban gyermek észlelése történt, hogy az udvaron fel kellett állítani ilyen kolera sátrakat, ahova egyszerre 50 gyereket helyeztek el, és minden éjjel 5-6-7 beteg gyermek meghalt. És ezekben talán látszik, vagy nem biztos, hogy látszik, hogy ezek a kolera ágyon fekszenek, a felnőttek elsősorban, aminek a lényege, hogy a matrac közepén van egy luk, és alája helyeznek egy vödröt, hogy oda folyjon minden, aminek el kell távoznia. Ez egy másik részleg, ahol égett gyermekeket kezelnek, ahogy érdeklődtem, hogy miért van ennyi égett beteg, azt mondták, hogy azért, mert a falvakban általában nyitott tűzön főznek, és az ott tébláboló gyermekek gyakran óvatlanságból beleesnek ezekbe a tüzekbe, vagy izzó parazsakba, és a nagy felületen meg ég a bőrük. Ezeken a felvételeken látható, hogy itt a hozzátartozókat mindenütt ott vannak, vigyáznak a szeretteikre. Hát ez egy nagyon-nagyon beteg gyermek, előre haladott kolerás betegsége van, úgyhogy ki van száradva a szegény, és nagyon nehezen kap levegőt is. További sorsáról nem tudom. Tehát itt nincs olyan, ugyan vannak nővérek, de általában hozzátartozók is beköltöznek, és ők vigyáznak a gyermekekre. Hát itt ugyanaz látszik, hogy a égett gyermeknek a bőrein kötés van, egy másik gyermeket is, ugye itt az anyukája legyez, szó szerint hagyja el róla a legyeket, ez a szegény gyerek a mellkasával zuhan bele a tűzbe. Tehát gondolom, hogy senki nem kívánja, hogy ilyen körülmények alakuljanak ki bárhol is, de sajnos Afrikára ez jellemző. Ennek a gyermeknek
tuberkulózikus eredetű agyhártya gyulladása van, ez így jellegzetes testtartás, hogy hátra szegi fel a fejét itt az ágyba. Mindegy, hogy pár szóval azért hadd mondjak, hogy jött ez az Afrika, meg hogy kerültem én oda tulajdonképpen. Én fertőző osztályon kezdtem el dolgozni, és miután már kellően motivált voltam, hogy szeretnék Afrikába menni, fölkerestem a minisztériumot, ahol azt mondták, hogy ha és amennyiben van egy erről szóló szakvizsgám, akkor már is mehetek, vagy jelentkezhetek. Így az történt, hogy amikor fertőző betegségekből szakvizsgáztam, mindjárt fekete ruhában bementem a minisztériumba, és megkérdeztem, hogy hát tessék mondani, most vizsgáztam, hova lehet elmenni. Mondták, hogy lehet menni Nigériába, már lejárt a pályázat, de még el lehet menni, tehát lehet jelentkezni, tehát így történt, és akkor 1975. február vége felé mentünk 2 másik társammal a Nigériába. Afrikára, hogy milyen előadás címet válasszak egy ilyen előadásnak, nehéz volt kitalálni, de miután Afrika nagyon sokszínű, és nem lehet azt mondani, hogy minden jó és rossz és negatív élménye van. Egy dolog az, hogy Afrika az egy fantasztikus hely, és megfogja az embert bármilyen értelemben. Vagy mindig vissza akar oda menni, vagy menekül. Tehát szélsőséges indulatok alakulnak ki abban a odalátogatóban, aki akár rövidebb, hosszabb időt eltöltött. Ezért adtam ennek az előadásnak azt a címet, hogy Afrika a jó, a rossz és a csúf, illetve a brutális. És mindegyikre hozok föl pár példát, majd meglátják, hogy azokat az információkat, amiket én ide az előadásba hoztam, ezeknek az irodalmát beletettem tehát meg lehet nézni az interneten, hogyha valaki kíváncsi a részletekre. És ha valaki turistaként jár Afrikába, akkor tényleg rácsodálkozik mindenre. Egy biztos, hogy a tűzvirágnak nincs illata, és amikor először voltam Nigériában, ott az egy falu volt egy nagyobb kórházzal, és ott összesen 3-an voltunk fehér emberek, 4-en a plébánossal együtt. Volt egy angol tanár, aki a földrajzot és a nyelvet tanította, aki egy nagy Afrika drukker volt, és Afrika szerető ember volt, és mondta, hogy ha valaki ráéred Afrikára, akkor mindig akar oda menni, és találkoztam egy pár olyan emberrel, magamon kívül természetesen, aki így gondolja. És ennek ellenkezője is van, tehát valaki oda megy és azt mondja, hogy minden nagyon rossz és menekül. Az ilyeneket Afrika is kilöki magából, kiköpi a szájából, mert érzi, hogy ez egy nem kompatibilis személy. Most mi orvosként az a fontos, hogy rengeteg beteg van, rengeteg betegség van. Én időskoromban is abból éltem, hogy rengeteg beteget láttam, és ez nagyon nagy tudás alapot biztosít a gyakorló orvos számára. És aki ráérez, hogy itt van feladat és tennivaló, az meg fogja szeretni Afrikát. Aki nem így gondolja, az elmenekül. Hát így néz ki egy tűzvirág, ami gyönyörű, a jobboldali kép, az Nairobiban készült, ahol ezek a hatalmas dögevő madarak lepik el a fákat az utcán, ezek a marabók. A turista az elsősorban a szafari miatt megy oda, ilyen az utcakép, általában minden afrikai városban tulajdonképpen ilyen, hogy zsúfolt, kétoldalt piac, mindenfélét árosítanak, és ott lehet vásárolni, ugye a falusi utcakép, vagy egy kisebb településen ez a piac. Amikor Kafancsámban dolgoztam, akkor ilyen piacon vásároltunk, és ez mindig nagy esemény volt, ugyanis 2 fehér ember megjelent a piacon, akkor egy 30 fős gyereksereg jött velünk, abból kiválasztottunk 1-2 segítőt, mert ők ragaszkodtak hozzá, akik segítettek bevásárolni. Most ezeken a piacokon, az élelmiszerpiacokon jó dolgokat lehet venni, az ember arrébb rugdalja a keselyüket, elhajtja a legyeket, és akkor kiderül, hogy az a hús, amit ott
árulnak, az egészen jó néz ki, és érdemes belőle venni. Hát ilyen piacokon vásároltunk. Fontos tudnivaló, és ajánlom mindenkinek a figyelmébe, hogyha valaki tojást vesz egy ilyen piacon, mindig ragaszkodni kell ahhoz, hogy mielőtt megvásárolja, tegye be a eladó a tojást egy vödör vízbe, mert ennek a fele általában rohadt, és azok fennmaradnak a víz tetején, hát így néznek ki. Mindent árulnak, a matrasztól kezdve műszaki berendezések, minden. Ezt a képet azért tettem be, mert meggyőződésem, hogy ez egy katasztrofális környezetszennyezés, ami ott folyamatosan zajlik. Több olyan településen úgy néz ki a táj, mintha hó esett volna, mert a fehér nejlonzacskók ott vannak a földön, senki nem szedi őket össze, az égvilágon senki. Tehát ezek bizonyos réteget képeznek az út mellett, a mezőkön, borzalmas, tehát ez egy annyira sajnálatos dolog. Amikor először voltam, akkor mindez nem volt, amikor másodszor voltam Afrikában, ugye nagykövetként, akkor már lehetett látni, vagy később, amikor visszamentem Kenyába, akkor lehetett látni ezt a jelenséget. Hát így néz ki ez egy nyomortelepnek az iskolája, ez, hogy ez egy tanítóbácsi, azt nem tudom, de ő szépen fel van öltözve. De hát vannak nagyon gyönyörűséges, szép tájak is. Ez Abudzsában, Nigériában van, ez a felvétel az úgynevezett Zuma Rockról készült, ami 800 méter magas kőszikla, és itt látszik, hogy szépen elrendezett házak, utcák vannak, és ez egy szépen tisztán tartott, mesterségesen kiépült főváros, Nigériának. Ez a másik felvétel, ez a Rift völgy Kenyában, látszik, hogy ez a mélysége ennek a völgynek. Ezt azért hoztam ide, ez egy naplemente, de látszik, hogy a harmatának nevezett meteorológiai jelenség, ami a száraz évszakban jellemző, például több között Nigériára is, ebből a naplemente felvételből, amit a rezidenciának a erkélyéről készítettem, látszik, hogy a poros levegőn szűrődik át a nap. Tehát rendkívül poros a nap. Hát ez egy kíváncsi zsiráf, egy-két szafáris képet is szeretnék mutatni. Itt az érdekes, hogy ez a majom úr a herének a színével, ami türkiszkék, hívja fel a figyelmet a leányokra magára. Hát ez a majom pedig ugye ennivalót keres magának, rengeteg ugye bivajban, ez a Nakuru rezervátum Kenyában, gyönyörű hely, mindenféle állat van ott az elefántok kivételével, rengeteg madár, bivaj, és hát ezek a nagy dögevő madarak, a marabuk, amik a Nairobiban a fákon élnek, és egész rózsaszín felületet alkotnak ezek, a messziről nézi az ember, ez a sok flamingó a Nakuru tavon. Pár orcarú is vannak, itt nagyon jámborak voltak, de mondták, hogy ezekből már nagyon kevés, 4-5 darab lelhető föl. Hát ez a két majom ott szemlélődik a tájon. És hát itt látszik, hogy ez a Nakuru tónak a szélén, ez a rózsaszín folt, ezek a flamingók. Miért mondom azt, hogy Afrika jó? Egy dologot fontos figyelembe, Afrika egészen más. Tehát ott a gondolkodásmód, a dolgok rendje, a jó és rossz egészen más, mint amit mi itthon elképzelünk. Ezt, ha nem érez az ember rá arra egy ott tartózkodás alatt, hogy ez hogy működik, akkor jobb, ha hazamegy. Egy saját történetet hadd meséljek el erről, és ezeken keresztül próbálom a későbbiekben is érzékeltetni a helyzetet. Nagykövetként 2 hetente jártam előadást tartani Záriai Egyetemre, ami Abudzsától 300 kilométerre északra volt. 2 hetente mentem oktatni, és mindig a szállodának, mindig a kampusznak a kis szállodájában laktam, és egyik reggel lementem reggelizni, ahol a pincér kérdésére, hogy mit kérek,
Mondtam, hogy 3 tojásból kérek rántottát. A pincér eltűnt, 20 perc múlva visszajött, nem hozott semmit. Kérdeztem, hogy mi nincsen, tyúk vagy tojás, vagy valami. Hát mondta, hogy ezt nem érti ezt a rendelést, mert 1 adag 2 tojás, 2 adag 4 tojás, de hogy 3. Ezt ő nem bírta feldolgozni, hogy miért pont 3-at rendelek, mikor ez az ő, neki ez nem fér bele abba a rendbe, amit ő megszokott. Ez egy nagyon jellegzetes történet, ezt szeretném felhívni erre a figyelmet. Az afrikai éjszakák, pláne vagy esték, pláne, hogy az ember nem egy főváros kellős közepén él, rendkívül varázslatos. Tehát annak egy olyan hangulata van, amit nehéz elfelejteni. A levegő párás fűszeres illata, ami nem a tűzvirágoktól van, hanem mindenféle más virág, növénytől van, és amíg nem terjedt el nagyon az afrikai országokban is a mobiltelefon, azért a tamtamdobok működtek, a falvak egymásnak így üzentek, és az afrikai emberek mindig nagyon barátságosak, kedvesek, nagyra értékelik, hogyha barátságos, udvarias megszólításban, megközelítésben részesülnek, de azt tudomásul kell venni, hogy semmi nem működik ingyen, és megfelelő összeg felmutatása esetén sok mindent lehet gyorsan elintézni, enélkül semmit. Semmilyen ígéretüket nem lehet komolyan venni, mivel ez csak az udvariasság része. Tehát, hogyha az ember valami motivációt is teljesít, akkor működik, ha nem, akkor nem. De ezt nem kell, ez így működik, tehát ezt nem kell zokon venni. Sőt, a másik történet, hogy egy több évtizede ott lakó magyar üzletember szólt a kertészének, hogy a tetőre hullott faleveleket takarítsa le, amit a kertész a yes sir felkiáltással nyugtázott. A barátunk 2 hét múlva visszament, a levelek ugyanott voltak, akkor mondta, hogy légy szíves, hát pucold le ezeket a leveleket. 2 hét múlva még mindig ott voltak, akkor már kicsit hangosabban kérte számon a kertészt a honfitársuk, hogy miért nem takarítja le a leveleket, mire a kertész azt mondta, hogy a master nem mondta, hogy mikor. Teljesen logikus. Ami nekünk teljesen evidens, hogyha azt mondják, hogy takarítsuk le, letakarítjuk, nekem azt kell mondani, hogy holnap után délután 3-kor. Kész. De akkor megcsinálják. Ebből az a motto, hogy az európaiaknak van órája, az afrikaiaknak van ideje. Az orvosi tevékenység abból a szempontból rendkívül fontos, hogy amikor egy valaki, mondom, hogy orvos végzettsége oda megy, és látja, hogy sok szerencsétlen nyomorult beteg van, akin tud segíteni, és ez óriási élmény azoknak is, akin segít az ember, és nagyon-nagyon hálásak érte. Engedjenek meg, hogy egy rövid, csodás gyógyítás idézőjelben történetet mondjak el az első kiküldetésem végén, mikor már az utolsó napot töltöttem a Kadunai Tudomada kórházban, ahol már indultam haza, ugye, és kifelé menet. A portás mondta, hogy hát Allah azt a csapást mérte rájuk, hogy haza kell mennem, de még ott van egy beteg a kapunál, meg kellene nézni. A páciens egy fiatal asszony volt, akit a férje kézzel fogva húzott maga után, és az asszony a fejét hátracegve a nyelvét hosszasan kilógatta, ami már napok óta így volt a férje szerint. És megvizsgáltam, hogy van-e ott valami olyan elváltozás, ami akadályozza a hölgyet, hogy visszahúzza a nyelvét, de miután nem találtam, nemes egyszerűséggel megfogtam a kilógó nyelvét, visszatömtem a szájába, és rázártam a száját. Picit vártam, hogy úgy marad, de annyira megdöbbent a hölgy ettől az akciótól, hogy nem merte kinyitni utána a száját, és mindenki el volt ájulva, hogy milyen csodás gyógyítást végeztem. Imádtak fényképezkedni a hallgatók és a fiatal kollégák is. Ez egy előadás után van itt Záriába, ahol ezek a már fiatal orvosok, akiknek ilyen különböző továbbképzéseket tartottam. Ez a másik, hogy a bal oldalon látszik egy hallgató nő, egy beteget vizsgál. Ez egy vizsgáztatásba veszek részt, ott a fejem búbja látszik, 2
odavalósi kollégával. Az érdekesség ebben az volt, hogy az ágyon fekvő beteg egy Hausa ember volt, aki vizsgálta, az egy Yoruba doktornő, és az egyik se tudott a másik nyelvén, és a beteg nem tudott angolul. Úgyhogy én még emlékeztem, hogy pár Hausa szóra korábbi kiküldetése ment tanultakból, és azzal siettem a segítségére a Yoruba kolléganőnek. Most áttérjük erre, hogy mi a rossz. Tehát amit említettem, hogy az ígéretek betartását nem kell komolyan venni. Tehát nagykövetként megtanultam azt is, hogy még a legjobban lepapírozott, aláírt, megünnepelt szerződésekre is fütyülnek. A gördülékeny ügyintézéset lehet, hogy nálunk is már ez kezd kialakulni, nem tudom, de talán még nem tartunk ott. A gördülékeny ügyintézéshez az érintett hivatalnok pozíciójának arányos befektetés szükséges. Ez mindenki, aki ott működik, vagy valamit el akar érni, tudja. Ez az összes üzleti értéknek a 10%-ának megfelelő összeg, ami nem mindig pénz, hanem lehet igen értékes ajándék is. Egy ottani újságír szerint egy igen befolyásos, tradicionális vallási törzsi vezető, ezek nagyon befolyásosok, a törzsfőnök, az imáma, mit tudom, a király, vagy valaki herceg. Tehát ezek feudális viszonyokat tükröző státuszszimbólumok, és ez az úr körülbelül 70 luxus autót tárolt az udvarán, amik ott rohadtak, és nyitották őket. Ide írtam a forrás mindenhova, hogyha akar valaki a hitelességnek utána nézni, az megteheti. Az afrikai országokra jellemző, hogy együtt van jelen a mérhetetlen nyomor, az éhhalál és a mérhetetlen gazdagság is. Egy afrikai ország törvényhozói általában a saját bevételeik növelésében érdekeltek. Az ilyen ország szenátora az egyéb juttatásokon kívül, ami házak, gépkocsik, de ezeket életfogytiglan kapják, tehát kap 2 házat, 5 autót, és így tovább csomó pénzt. Ez évente kb. $500 millió amerikai dollárnak felel meg. Egy nigériai szenátor éves jövedelme 2,5-szeres az amerikai szenátor jövedelmének. Itt van a forrás, hogy hol lehet ennek utána nézni. Most az, hogy miután én is ott vagyok, és benne vagyok ebbe a körforgásba, ugye nagykövetként, nyilvánvaló, hogy nekem is alkalmazkodni kell ezekhez a viszonyokhoz, és egy saját tapasztalatot hadd mondjak el. A nagykövetség, mikor új épületbe költözött, takarékossági okokból azt az utasítást kaptuk, hogy a helyi piacokról kell beszerezni a bútorok bizonyos részét. És találtunk egy ügyes helyi bútorasztalost, aki viszonylag olcsón bevállalta a bútorok elkészítését, tehát elég sok minden volt, aminek az árából nem akartam tovább alkudni. Mikor elkészültek a bútorok, az ember jött, hozott egy vastag borítékot, amiben hát úgy súlyra azért meg volt a 10%, mondvá, hogy ez az én részem, mert hát én segítettem neki az üzletbe. Ezt nem lehet visszautasítani, tehát nem mondhatom, hogy vigye a francba, mert ezt nem lehet. Mert akkor megalázom, és ez nem, ott nem jó, elveszti az arcát, és ez a közösségben neki rossz. De leült beszélgetni velem, és kérdeztem a családjáról, kiderült, hogy tanítatni akarja a gyermekeit, de ez sokba kerül, sok pénzbe kerül. Mondta neki, hogy akkor én szeretném a gyerekeinek a tanítatását támogatni, és akkor ezt a pénzt a gyerekei tanítatására fordítsa. És akkor így megvalósult a kecske és a káposzta történet, mert így el is fogadtam, meg nem is, meg így arcvesztés nélkül távozott az úr. Az említett mérhetetlen gazdaság leginkább az állami források gátlástalan lenyúlásából származik, és általában készpénz formájában történik, ami lehet EU, dollár, vagy esetleg helyi pénz, melynek az elrejtése nem könnyű feladat, mert ez egy nagy tömegű csomó pénz. Egy újságír szerint, és itt van a hivatkozás, egy lagoszi lakásban 43 millió dollár készpénzt találtak, ami körülbelül fél tonna.
De számos ilyen leletről szoktak beszámolni a napilapok, és biztatják a lakosságot arra, hogy minél többet találjanak ilyet, mert az 5% az övék. Ennek a említett 43 milliónak a gazdája a Nemzeti Kémszolgálat főnöke volt. A hatalmas mennyiségű készpénz elrejtésére többnyire üres házak, lakások szolgálnak, de erdőben fára felakasztott műanyag zacskókba elrejtett dollár-százezreket is találtak. Gyakran a magasrangú tisztviselők a saját minisztériumok vagy a részlegük költségvetését házi pénztárként kezelik. Egy másik lapokban olvasott híradás szerint körülbelül 50 milliárd nairát sikkasztott el egy légimarsall a társaival együtt, ami 72 millió dollárnak felel meg. Ebből a megspórolt pénzt a költségvetést lenyúlta, tehát a légierő költségvetését simán lenyúlta. Ebből Londonban vásároltak házakat, és fizetésként szétosztották a rokonságnak. A pénz hazavitele nem mindig egyszerű, mert ez egy hatalmas mennyiségű pénz, hát ez több tonna, ugye, hogyha ezt helyi pénzben próbálják, de hát próbálták hazavinni Lagosból a faluba, de hát az autó felmondta a szolgálatot itt az utca közepén. Lehet, hogy nem esett neki ott a járókelők tömege, hogy szétadják a pénzt, erről nem tudunk, vagy nem nincs híradás. A legnagyobb értékű sikasztás, amiről beszámoltak, a korabeli sajt, az 2016-ban volt, 15 milliárd dollárt utaltak ki az országból, fegyvervásárlás, helikoptervásárlás céljából, ami magánszámlákra érkezett meg Amerikába. Semmi, egy darab kézifegyver nem jött be, érthető módon, és ez az ország valutatartalékainak a felét jelentette akkor. Ezt gond nélkül nyilván egymással összejátszva tudták elkövetni. Ha valaki nem tudta kivinni az eldugott, lopott pénzt, a lakótelepek építésébe investálta, amelyek utána üresen álltak. Abudzsában egyedül 30 000 üres ház található, hát amikor ott voltam. Ezek nagyon szépen megépített, tágas épületek, és jól felszereltek. Általában ezekben a házakban a bútorokat is beleteszik, tehát ezek nem csak üres házak. Az országos szintű pénzpocsékolás, amelyben rengeteget lehet lenyúlni a különböző abbahagyott projektekből adódik. Egy 2021-es újsághír szerint körülbelül 56 000 abbahagyott projekt indult pusztulásnak, melynek a jelenlegi értéke körülbelül 20 milliárd dollár. A legkirívóbb ebből, ugye ott nincs nagyon nehézipar. Először a szovjetek, oroszok ugye próbáltak építeni egy nagy acélművet. Már 95%-ban készen volt, de a nigériai fél egy fillért nem fizetett, és mondták, hogy náluk egy darab olyan ember nincs, aki ezt az egészet tudná működtetni. Úgyhogy ez azóta ott rohad egy hatalmas ugye, projekt, egy gyár. Hasonló a helyzet más afrikai országokban is, bár ez a nagyságrend nagyon magas. Az afrikai országok belső stabilitása igen törékeny. Az egyes országok kormányainak akárhogyan is kerültek hatalomra, folyamatos harcban kell állni a különböző nem kormányon levő törzsek, gyakran fegyveres lázongásaival, a több száz fős rablóbandákkal. Tehát itt nálunk, ha valaki rablóbandáról beszél, azt mondják 5 ember, vagy 4, vagy mit tudom én. Hát ott mondjuk 200 ember rászáll egy falura, lepusztítják, elhagyják az állatokat, kirabolják a lakosságot, és kész. Általában a rendőrség nem ér oda addig, amíg ezek ellen mennek. Akár még ha időbe értesítik őket. Volt olyan, hogy egy lakos, falusi lakosok tudták előre, egy terrorista csoport jön, és nem messze tőlük állomásodott egy katonai egység, elrohantak oda szólni nekik, mondták, hogy hát csak nem képzelik, hogy a katonák épségét fogják kockáztatni. Úgyhogy nem mentek oda. Most ezeket a rablóbandákat és nem lehet végleg eliminálni, tehát ugye ezeket a terrorista csoportokat, elvakult vallási csoportok támogatását élvezik, és ahogy ott hallottam, nem ritkán a saját ország fegyveres alakulatai között is vannak támogatóik. Tehát adnak nekik fegyvert, mindenfélét.
És a kint létem alatt elmentem meglátogatni, ugye Nigériában a Boko Haram nevű terrorszervezet működik, amelyik jelentős területet foglal el Nigéria északkeleti részéből, mondjuk a nigériai Maiduguri tartomány, a tartományváros, tehát a főváros nem foglalták el, de több területet ellenőrzés alatt tartanak, és hát elmentem oda meglátogatni egy menekültügyekkel foglalkozó miniszterhölgynek a társaságába, és a megszállt, tehát a terroristák, hát a megszállt területek szélén van egy ilyen kórház, amit a légierő tartott fönn, és itt, ahol a Boko Haramnak az áldozatait kezelik, hát ilyen körülmények között, és utána helikopterrel elmentünk, megnéztük a Boko Haramnak a volt fővárosát is, ahonnan nemrég űzték el a terroristákat. Hát így történik az előkészítés, ugye beszállunk a helikopterbe, a katonákkal, beélesítik a géppuskát, gépágyút, és tüzelése kész állapotban, mert féltünk, hogy ránk lőnek, ami egyáltalán nem lett volna meglepetés. Amit fölül látszik a képen, az a Csád tónak a széle. Tehát ott látszik ott. Hát itt célra tart a katona, mert tudja, hogy körülbelül honnan lehet támadásra számítani, ami szerencsére nem következett be. Meglátogattuk a menekülttábor iskoláját, ahol semmiük nincs. Semmi. Tehát semmi tanítási eszköz nincs, egy tábla nincs, semmi nincs. Abból van, hogy amit a tanár előre mond, azt ők hangosan elismétlik. Ez a tanulás. Ennek a fiúgyereknek a fő attrakciója az volt, amit ott nekünk bemutatott, hogy nigériai államainak a nevét és azoknak a fővárosát el tudta sorolni. És ugyanezt megismételtük a lányoknál is. Tehát ezek nagyon-nagyon sajnálatra méltó embercsoport menekültek, nagyon fiatal fiúk, gyerekek. Hát ez végül egy csoportképben, az mindig kell, ugye, tőlem balra a tartomány kormányzója, jobbra a miniszterasszony, akinek a kíséretében voltam végül is. És ezekben az afrikai országokban azért történnek erőfeszítések arra, hogy demokratikusnak látszó választásokon nyerjenek pártok és kerüljenek hatalomra, de hát ezek itt nem jobbnál jobb programokkal indulnak, hanem egyszerűen különböző érdekcsoportok, törzsek, vallási közösségek egymással szövetkezve, vagy egymással harcban állva ugye próbálnak hatalomra kerülni. És fontos az, hogy ez a tapasztalatom, hogy ezekben a félfeudális, törzsi vagy vallási alapon szerveződő társadalmakban nyugati típusú demokráciát nem lehet exportálni, nem lehet. Szegények, ők egy más világ, tehát ez nem lehet rájuk erőltetni, de megpróbálják és működik, ez nagyon dicséretes dolog. Természetesen az afrikai országban mindig a hatalomgyakorlás és a hatalomra kerülés egyik módja az, hogy a hadsereg, amelyik ugye kellően föl volt fegyverkezve, hogy megragadja a hatalmat, ők kerültek hatalomra, és ugye ezekben az az idegesítő, hogy ők mindent jobban tudnak, és ha nem tetszik, akkor lőnek. Tehát egy nyugat-afrikai országban, miután elűzték az illetőt, mondhatom, ez Gambia volt, eredet, hogy minden szombaton az ország minden lakójának takarítani kell a környezetében, ami egy dicséretes dolog. Ezt a rendőrökkel ellenőriztették, hogy mindenki ki van az utcán. Úgy hívták, hogy Operation Clean the Nation. Hát a nemzetet pucolták ott minden szombat. És ez az elnök elrendelte azt is, hogy észes betegeknek az általa alkotott teakeveréket kell adni, és börtönbe kerülhetett az az orvos, aki nem így tett. Egy másik elnök, aki korábban még puccsal hatalomra kerülő elnök is volt, amikor puccsal került hatalomra,
elrendelte, hogy a kisebb kihágásokat helyszíni bírságokkal kell megtorolni, oly módon, hogy a bűnösnek, az elkövetett eseménynek megfelelően kisebb-nagyobb távolságokat kell megtenni az utcán békaüldözésbe. Úgy látszik, nem tudom, hogy ez mennyire volt visszatartó erő, de akkor ez volt a szokás. A gyakori közlekedési helyzetek, ha megállnak közlekedési lámpánál, és specifikusan afrikai dolog, de Ázsiában is láttam ilyet, hogy beállnak mind a két sávba, és amikor zöldre vált a lámpa, akkor egymásnak ugranak. És aki el tud menni, az elmegy, de az, hogy egyiket az egyik oldal, a másik, ilyen nincs. Tehát befurakodnak minden kicsi helyre, és mind a két szembelevő sávot elfoglalják. Ha sikeresen lebonyolítottak egy választást, és a felek elfogadják a választás eredményét, ritka esemény, általában a vesztes fél fellázad, rosszabb esetben polgárháború alakul ki, de hogyha békés kimenetel csak kisebb-nagyobb összetűzésekkel jár, az jobb esetben csak néhány száz áldozatot követel, de volt úgy, hogy több ezeres mészárlás következett be és ilyenkor a legyilkolt vesztes felet elszállítják teherautókon a halottakat az adott törzs vagy vallási felekezet többségi területére. Igazi afrikai innováció az a nyugat-afrikai országokban kiagyalt és világszerte terjedő csalássorozat, amelynek során a gyanútlan internetező kap egy értesítést, hogy nyert egy csomó pénzt. Mivel az internet címét kisorsolták valamilyen játékon, és néhány százezer vagy millió dollár üti a markát, és ha megadja az adatait, a pénzt utalják is. Mindenki boldog lesz ettől, megadja az adatait, a következő ugye, válasz az, hogy minden nagyon jó, megy a pénz, de még ügyintézésre kell mondjuk 2-3 ezer dollár. Aki beveszi ezt a cselt, az szó nélkül utálja, mert úgyis kap 1 milliót. Mondjuk, aki kicsit elgondolkodik rajta, az nem érti, hogy ha már ilyen sok pénzt nyert, akkor ezt miért nem vonják le abból az összegből. És amennyiben az átvert személy ezt megteszi, hogy utalja ezt a pénzt, akkor itt véget ér az ügymenet. Kész. Ugyanez, hogy valaki nagyobb összeget örökölt, még nagykövetkoromban sűrűn felhívott, meg leveleket írt egy idős hölgy nekem Budapestről, hogy szeretne az örökségéhez hozzájutni, mert neki azt mondták, hogy ő az ottani Nemzeti Bank elnökével levelez, aki azt állította, hogy ez a hölgy nagyon sok millió dollárt örökölt, és teljesen be volt indulva, hogy hol az ő öröksége. És már az ügyintézése több ezer eurót utalt ki. Hát nem igazán hitte el, mikor mondtam neki, hogy hát sajnálom, hölgyem, de átverték. Nem hitte el? Nem hitte el. De volt olyan magyar vállalat is, amely az afrikai cégtől olyan több 10 millió dollár megrendelést kapott, kiválóan tudnak bármit hamisítani. Tehát több első ránézése azt mondja, hogy ez egy autentikus vállalkozói szerződés, mondjuk szerződést kötnek egy magyarországi vállalattal, olyan nagyságrendű árukra, amit mondjuk az illető cég 100 év alatt tudna csak legyártani, de mondja, hogy azonnal fizetik, megrendelik mindenfélét, jó, beleegyezik a cég, és utána megy ugyanaz a trükk, hogy hát ügyintézésre azért kéne még 3000 dollár. Ezt benyalja a cég, és akkor igen, elcsodálkoznak, és akkor felkeresik a követséget, hogy akkor most mi van, hát mondom, hát eszettek magukat verni, úgyhogy nehezen hitték el, hogy... Most az emberi élet elvesztése Afrikában nem nagy dolog, nem nagy ügy, nem nagyon fontos eseménynek minősül sajnálatos módon. A terror és támadások brutalitása minden képzeletet felülmúl. A bankrablásokat gépfegyverekkel követik el, tehát nem így, hogy oda megy egy papírral, meg egy pisztollyal, ami kiderül, hogy vízipisztoly, és hogy kap pár ezer forintot. Simán bevennek, aki ott van, azt nagyon lövik. A legtragikusabb, brutálisabb rabló támadás, amíg ott voltam, az egy kisebb városban volt, történt, ahol 5 bankot raboltak ki, és több mint 40 ember öltek meg, közöttük 9 rendőrt.
Az akkori híradások szerint a rablóbanda tippadója az ország parlamentjének az elnöke volt, mivel a rabláshoz használt autókat a nagy ember irodájához tartoztak. Erről hosszasan írt a sajtó. Most, aki ezt elmondta, meg a sajtóba beletették, az a rablóbanda megfogott vezére volt, aki merő véletlenségben rá a börtönbe egy kicsit elhunyt. És itt véget ért a történet. Tudod, ezek az emberrablások, meg mindennek van valami tippadója, és ezek általában nem kis emberek. És ugyanilyen brutálisak azok a kalóztámadások is, ugye, amik a Guineai öbölben történtek. 17-ben volt a Guineai öbölben egy kalóztámadás, melynek során egy hajó legénységének egy magyar származású tagja is érintett volt, talán itthon is beszámoltak erről a híradások, de hát ott mi azonnal fölvettük a tárgyalásokat a megfelelő emberekkel, nyilván nem hivatalosan, úgyhogy végül is happy end zárult ez a dolog, és érdekes módon más nagykövetségek pillanatok alatt tudták, hogy ki az, ahova kell menni. Van egy cég, oda kell menni, azok intézik az adásvételt, és így minden simán megy. Most ugye ez a napon egy szerencsétlen portugál mérnököt is elraboltak egy építkezésről, de mivel a rablók nem voltak megelégedve a felajánlott váltságdíj mértékével, a mértéköt simán agyonlőtték. És hát mondom, hogy ezek a mezei rablók nem tudják, hogy hova kell menni, meg kit kell elrabolni. Ezek azt szólnak nekik, hogy apa, oda mész, és ezt kell elrabolni, és ennyi a váltságdíj. Tehát ezek nagy emberek, gyakran, hát ahogy ebben a híradásban, amit említettem, igen magasrangú emberről volt szó. De érdekes módon ezek az emberrablások és tevékenységek üzleti formában működnek. Egy WHO tisztviselőtől hallottam Kenyában, hogy egy arab ország fővárosában irodája működött a szomáli kalózoknak. És oda be lehetett menni, befizetni részesedést, és akkor kaptak a nyerességből. Tehát azt, hogy ez mennyi ideig tartották ezt, meg hogy azt nem tudom. Az afrikai helyszíni igazságszolgáltatás azonnal is brutális, ez a dzsungel, a jungle justice így hívják. Egy nevezetes történet, hogy egy város egyik benzinkútját 3 kalasnyikós rabló támadott meg. Annyira buták voltak, hogy miután lefektették a személyzetet és lövöldöztek a levegőbe, az egyik áldozat észrevette, hogy elfogyott a töltényük a rablóknak. Úgyhogy miután eszméletre verték a rablókat, a helyszínen elégették őket, úgyhogy a kiérkező rendőrség már csak a hamvakat konstatálta. Ha bárhol tolvajokat kapnak el piacon, azt azonnal elégetik. Tehát rádobálnak ilyen gumikerekeket, meggyújtják, és annyi. Tehát itt nincs tárgyalás, vagy ki a bűnös, ki nem, kész vége. Most a rablóbandák gyilkos támadásának és a kifosztásának kitett falvak lakosai hiába fordulnak a rendőrséghez, ahogy ezt említettem. Semmit nem lehet elvárni tőlük, néha még a rendfenntartó szervek tagjai is a rablással foglalkoznak a szabad idejükben, mert nagyon csekély fizetést kapnak. Az egyszerű csak rablással és gyilkolással foglalkozó rablóbandákon kívül egyre nagyobb számban jelennek meg a rituális gyilkosságokat elkövető kábítószert fogyasztó szekták, akik elsősorban egymást mészárolják le. Az a szomorú ebben az egészben, hogy nagyon sok fiatal vesz részt ebben valamilyen formában. A kábítószeres bandák által leggyakrabban alkalmazott gyilkolási mód a lefejezés. Egy rivális banda fejével a gyilkosságot elkövetők például fociztak. Ez le van fényképezve, újságban megtekinthető. A levágott emberi testrészekkel való különböző varázslatoknak nagy jelentőséget tulajdonítanak. Tehát azt mondják, hogy ezek pénzt, gazdagságot, jó szerencsét hoznak, úgyhogy a különböző emberi testrészeknek komoly piacuk van. Tehát az ember rendel mondjuk 2 balfület, egy jobb lábat, és leszállítja. Egy levágott kéz ára csak 8 euró, de egy áldozatok vérében áztatott zsebkendő ára, amelyet elsősorban magasrangú emberek vásárolnak meg ilyen talizmánként, 7-8 ezer eurót tesz ki.
Volt olyan történet, ezt is az újságban olvastam, hogy 2-3 ilyen fiatalembernek felajánlottak 100 000 ottani pénzt, körülbelül annyi forint, hogy hozzanak nekik egy friss emberfejet. Ezek szóltak a haverjuknak a szomszédba, megfogták, levágták a fejét, és kész. Ennyi. De hát elkapták őket, úgyhogy ő rájuk is valamilyen sors. Végezetül azért sok szomorúság és brutalitás után egy kis vidámságot is szeretnék bemutatni. Hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönöm, hogy megnézték ezt a filmet. Ez nem egy tudományos előadás volt, ahogy jeleztem. Ez azoknak a benyomásoknak, élményeknek, észrevételeknek a összességén alapult, amit én a hosszú és sűrű életem során Afrikában gyűjtöttem. Én összességében több mint 10 évet dolgoztam sűrű helyeken, amiben benne volt háború, benne volt távol-kelet, benne volt cunami, de benne volt Afrika is, nagy részt. És engedjenek meg, hogy utoljára egy érdekes gondolattal zárjam ezt a dolgot. Miután én abba a kategóriába tartozok, hogy bármikor visszamennék Afrikába. Én 10 évvel ezelőtt körülbelül sűrűn jártam Kenyába, ott oktattam, tanfolyamokat szerveztem orvosoknak. És valahogy az volt a tervem, hogy visszamegyek oda oktatni, vagy a kórházba dolgozni, vagy valami. Ennek ellenére mindig azt álmodtam, hogy hogy nem Kenyában vagyok, hanem Nigériában. Nekem egy visszatérő álmom volt, hogy Nigériában vagyok. Ott jövök, megyek az utcán, tudom, hol kell bekanyarodni, hol laknak a kollégák, hol van a minisztérium, és az álmom első mondata mindig, ami megjelent az agyamba,
hogy ez nem álom. Én hiszek az ilyenekbe, és engedjék meg, hogy ezzel a szubjektív gondolattal zárjam ezt a beszámolót. Én is azok közé tartozom, akiket Afrika megérintett.